Lassan úgy belejövök már ebbe a sminkelésbe, hogy úgy nézek ki, mint aki a mulirusba készül fellépni. Anyámnak erre az volt a válasz, a sminkelés ügyileg már egészen jól haladott, csak még túl sok ruha van rajtam. Gyönyörű vagyok. A mai témánk... Szóval van az a videó, ami a Teller meg a Urániás. Teller-Urániás videó, meg van benne egy kis falatka Jupiter meg Uránusz. És ott arról beszéltem, hogyha ezek az aszteroidák tulajdonképpen működésbe keverednek másik bolygókkal, akkor az mit hozhat ki belőled? Úgyhogy most ez fog következni. Úgyhogy, drága gyerekeim, azt írtam ki itt, hogy a Szaturnuszról és a Marsról fogok beszélni. Ilyen tekintetbe. Kezdjük a Marssal. Ez egyéni döntés volt, ez preferencia kérdése. Szeretjük a Marsot, mert nem is jó sok van. Ha a Teller vagy az Uránia aszteroida a Marssal kerül közelebbi ismerettségbe, és kölcsönhatásba lépnek, akkor az hogyan manifestálódhat egy emberben? Tulajdonképpen a horoszkópjában. Ugye a Marshoz tulajdonképpen mit köthetünk? Van egy olyan része, amiről nem fogok most beszélni, meg lehet, hogy egyáltalán se a csatornán, de bármi megtörténhet, úgyhogy ezt igazából csak ideiglenesen mondom. Aztán van egy olyan része, ami motiváció, akció, cselekvés, tettek és ilyenek. Van egy olyan része, ami kevésbé szép, az pedig a veszekedések, abúzus, agresszió. Sőt, egyáltalán nem szép, nagyon csúnya. Veszekedés, abúzus, agresszió, csúnyálkodások. Ilyenek vannak. Úgyhogy ha ezek az aszteroidák a Marssal állnak együtt, az tulajdonképpen bármelyik irányba elindulhatunk, mert nem fogunk baklövést elkövetni. Úgyhogy ilyen ötleteket mondok így, amik kijöttek a fejemből, hogy hogyan tudom én ezt elképzelni, hogy manifest, hogy megtörténhet valakivel, ha mondjuk neked, Mars, konjunkció, Teller vagy Uránia. Ugye a Teller aszteroidánk a tarotos témánk, kártyavetés. Kártyából jóslás. Ez direkt mutatta, mennyire messze. Szóval, ha Mars bekerülne a képbe ennél az aszteroidánál, akkor mondjuk el tudnám képzelni, hogy te motiválva érzed magad attól, hogy kártyát vetsz, mintha tele lennél energiával, miután megcsináltad a jóslást, vagy motiválva éreznéd magad a kártyáktól. Ez az egyik része, hogy energiát nyersz, nem pedig energiát elvesz. Egyébként itt szeretném azt hozzáfűzni, hogy nagyon gyakori, hogy kártyavetés után fáradtnak érezzük magunkat, főleg, ha nem vagyunk hozzászokva, mert ez energiával működik. Tehát főleg, aki nincsen hozzászokva, vagy ha nagyon nagy kérdéskört akarunk átnézni, és tulajdonképpen választ nézni rá. Én 21 óta vetek kártyát, kihagytam egy évet, mert elég volt. De a Skorpió aszcendensen visszarángatott. Mondjuk, amikor aktívan kártyát vetettem, hozzá tudtam szokni, és mondjuk már egy olyan 10 kártya is ki tudott repülni a pakliból, és értelmezni tudtam őket, anélkül, hogy elfáradnék. Nem volt vele probléma, viszont az első pár alkalom, amikor kártyát vetettem, akkor nagyon-nagyon elfáradtam. Akkor szerintem mennyi? 3-4 kártya pöröghetett ki a pakliból, értelmeztem őket, és elfáradtam, és akkor abba hagytam, mondom, akkor elég lesz ára, de ez így szabályszerű tulajdonképpen. Ilyenkor nem szabad sietni, nem szabad erőlködni, hanem amikor elfáradsz, akkor szépen leteszed, és még egy nagyon fontos dolgot el szeretnék mondani, hogy soha nem kezdünk neki kártyát vetni úgy, hogy éhesek, szomjasak, fáradtak vagyunk, semmi jó nem fog belőle kisülni, össze fogunk kavarodni, össze fogunk zavarodni, úgyhogy nem tudom, hogy ezt miért mondom most, mert ez nem egy ilyen videó. De ha valaki kártyát készül vetni, annyira nincs benne otthon, fáradtnak érzi magát, mint a gyász, ne fogjon hozzá, nem lesz semmi jó vége. Össze-vissza fogod magad keverni, nem fogsz emlékezni, hogy melyik mit jelent,
még sokkal fáradtabb leszel a kártyavetés után. Úgyhogy én ezt tudom hozzászólni, és egyébként nem is értem, hogy ezt miért mondtam, de hát kit érdekel. Ha én egyszer elkezdek beszélni. Aztán ugye van a Marsnak egy kevésbé pozitív valamije. Aztán van a Marsnak egy kevésbé pozitív jelentése. Ezek a veszekedések. Ha mondjuk a Teller meg a Mars van együtt, simán el tudom képzelni, hogy te érdeklődsz az ilyen jóslásfajták után, tudjátok, rúnák, Astrodice, Tarot, Lenormand, cigánykártya, Oracle, Shufflemancy, mi van még, ingázás. Igazából annyira nem vagyok ebben otthon, de most így ezek jutottak eszembe. Automatikus írás, clairvoyance, claircognize, ilyesmi. Úgyhogy el tudom képzelni azt az esetet, hogy te érdeklődsz ilyen dolgok iránt, és szeretnéd csinálni, viszont a környezetedben levő emberek, akár család, akár barátok, akár a párod, nem tudom, gyereked, akár nem támogatnak abba, hogy belemégy ebbe, hogy belemenjél ebbe. Én itt egy nőnek a történetét tudom elmesélni, név nélkül, mert egyébként is mindegy, másrészt meg igen. Vele az volt a helyzet, hogy nagyon elkezdték érdekelni ezek a dolgok, viszont a családja az egészen más beállítás volt, mint ő, hozzá tartozik, hogy ez az illető, akiről beszélünk, nem volt hívő, a családja pedig igen. És amikor ez az ember elkezdett kártyacsomagokat vásárolni magának, meg ásványokat, meg ilyesmiket, akkor nagyon sok párpatvar kerekedett belőle. El tudom képzelni, hogy neki mondjuk volt egy ilyesmije. Nem biztos, hogy Teller, konjunkció, Mars, lehet, hogy Quintus Square, az még finomabb lenne, ugyebár rosszabb tud lenni, mint a konjunkció. Úgyhogy nála például el tudok képzelni, hogy valami ilyesmi lehetett a helyzet. És akkor emlékszem ennél a nőnél, hogy így írta a bejegyzéseket, hogy először is válaszolgatott a jó szívű kommentelőknek, hogy nem teljesen idióta, és ő is tudja, hogy változtathatná a helyzetén, viszont jelenleg nem tud elköltözni, hanem ott kell maradnia, ahol a családja. És attól még nem szeretné átvenni az ő szokásaikat, meg az ő hagyományaikat, ha ő rosszul érzi tőle magát. És akkor ő inkább követné azt, amivel ő érzi jól magát, ami a kártyavetés, meg az ásványtan, az ezotéria, meg ilyenek. És akkor szerencsétlen írta ezeket a bejegyzéseket, hogy ő őszintén nem kívánja ezt senkinek, de mivel ő már megtanulta, hogy egy pár trükköt, hogy kell így élni, így leírja és közé teszi, hát ha sajnos más is ilyen helyzetbe kerül, és neki jól lesz, és akkor emlékszem, olyan bejegyzések voltak, hogy dugdossa a tarotkártya pakliait a családtagjai elől, meg az ásványokat. Azt hiszem, még a házi oltárjáról is írt, ugye nem tudom, hogy ki mennyire van ebbe benne, de aki általában érdeklődik ilyen téma iránt, az szeretne magának egy kis házi oltárt. Valamikor szeretne magának egy kis házi oltárt felállítani. Ez nem az a templomos papos dolog. Tehát aki ilyesmivel foglalkozik, az nem a szentelt vizet meg a Bibliát tartja rajta általában, de tulajdonképpen bármit lehet rárakni, ami finom lesz. Nem értek hozzá az a helyzet, nem szeretnék köcsög lenni. Tényleg nem tudom ezt a papos témát, hogy mi a helyzet. Egy pár embert ismerek, aki netre ül. Internetes barátokról van szó az ismerettség alatt. És náluk láttam, hogy megy ez. Meg egy pár ötletet, hogy hogyan díszítsd a házi oltárt. Ez olyan hülye hangzik. Szóval ilyen ötleteket láttam, és akkor tippeket, hogy mit lehetne rárakni, ami lehet, hogy jó lesz, és ilyenek. Van, aki kondért tesz rá, ásványokat, tarotkártyát, kártyacsomagokat, vagy a napi kártyát, valaki minden nap vett kártyát, hogy milyen lesz a mai napja, és akkor azt úgy kitűzi, vannak ilyen tartókák.
tök menő. És akkor úgy azt odarakja középre, valaki gyertyát tesz rá, különböző színű gyertyákat, mikor mit szeretne elérni, virágokat, ilyesmiket. Bibliáról tulajdonképpen nem volt szó. De én nem olyan ember vagyok, aki így, hogy mondjam, de én egy toleráns embernek tartom magam, és én abszolút nem vagyok ilyen előítéletes, úgyhogy azt tudom, hogy valakinél megfér egymással ez a két dolog, hogy hisz Istenbe, meg jöhetnek ezek a spiritus dolgok is. Valakinél teljesen jól működik együtt. Valakinél nem. Valakinél az egyik működik csak, és a másikat utálja. Annak mondjuk nem örülök. Tehát, hogy lehet valamivel nem egyet érteni, de szerintem a másik oldalnak is meg kell adni a helyet, meg a tiszteletet, legfeljebb nem veszel benne részt. Van olyan is, de szerintem sokkal jobb, mint az előző, hogy az egyik oldalt jónak találja, a másikat nem, viszont teljesen oké, és semmi baja vele, ha a másikat csinálja. Én a békepártján állok ebbe az ügybe. Az én oldalam az egyik, de nem dobálok sárt a másikra, és titeket is erre kérlek, hogy ne tegyétek. Szóval a oltárdíszítésnél tartottunk, ugye? Ja, igen, onnan kevergőztünk ide, hogy tulajdonképpen mit lehet rárakni. Most áttérünk az urániára, a Marssal kapcsolatban. Most tulajdonképpen szerintem ugyanazt tudnám elmondani ezzel kapcsolatban is, mint a Tellernél, csak a témát kell kicserélni. Tehát vagy energiával telve érezed magad attól, ha asztrológiával foglalkozol, az Uránia, aszteroida, azt az asztrológiához kötjük hozzá, ő volt a görög istene az asztrológiának, és hozzá rakjuk ezeket a dolgokat. Úgyhogy szerintem, ha a Marssal van valamiféle kapcsolatban, akkor vagy energizálva érzed magad attól, ha az asztrológiával foglalkozol, motiválva érzed magad tőle, vagy konfliktusokat szülez a te életedbe, akár magaddal, akár másokkal szemben, akik tudják, hogy ezzel foglalkozol, lehet, hogy csúnyák veled szembe. Röviden. És akkor a másik bolygót írtam ide, ami a Szaturnusz, gyerekeim, a Szaturnusz papa. Na, ha a Teller aszteroida van valamilyen kapcsolatban ezzel a Szaturnusszal, a Szaturnuszt alapjában véve nem szeretik, mert egy elég hideg bolygó. Elég rideg, barátságtalan, érzelemtelen, viszont kitartó, eredményes, nagy hatást tesz, igazán ért ahhoz, amit csinál, és igen. Egyébként a vaknak az uralkodó bolygója a Szaturnusz, meg a vízöntőnek. A vízöntőnél az a helyzet áll fönn, hogy ott 2 uralkodó bolygó is van. Az egyik, amit nagyon szoktak emlegetni, az Uránusz. Viszont én úgy veszem észre, hogy itt a másodikat általában elfelejtik, vagy nem mindenki írja oda. Viszont a Szaturnusz is tulajdonképpen ide sorolható. Én el szoktam mondani, szerintem ez hozzátartozik a dologhoz. Az egyik a modern, a másik pedig a régi traditional fajta. Rolling planets. Aztán hogy jutottunk ide? Ja, hogy tulajdonképpen ezeket a dolgokat szoktuk a Szaturnusszal kapcsolatban elmondani. Úgyhogy ha a Tellerrel lenne együtt ez a Szaturnusz, vagy valamiféle kapcsolatban, akkor azt úgy tudnám leírni, hogy lehet, hogy félsz ezektől a tarotos dolgoktól, lehet, hogy ilyen visszahúzódásod van ezzel kapcsolatban. Úgy tudnám leírni szerintem, a Szaturnusz az komolyan veszi a dolgát, tehát komolyan veszed ezeket a tarotos dolgokat, és találsz benne validitást, hogy ez nem hülyeség. Viszont elhidegülve érzed magad tőle, hogy ez
nem neked való, vagy úgy néz ki, hogy ez egy akkora komoly témakör, hogy nem akarsz belemászni, meg kontármunkát, meg nem akarsz csinálni, mert a Szaturnusz az komolyan veszi a dolgot. Vagy korlátozások. Lehet, hogy nem engedik a környezetedbe levők, hogy tarottal foglalkozzál, ezt is el tudnám képzelni. Ez kicsit hasonlít a Marsnak az egyik részére, amikor a konfliktuson meg a veszekedéseken ilyen kitörő akció Mars energián van a hangsúly. A Szaturnusz viszont nem ilyen akció orientált. Az inkább így magába folytja a dolgokat, tehát hosszú távon az is ki tud törni, viszont abszolút nem elsőként. Nem rögtön. Tehát ott azért szerintem jó pár évig kell, hogy gyűjjön valami, hogy kirobbanjon. Aztán van még... Meg azt hozzá kell tennem, hogy a Szaturnusz, ugye azt mondtam, hogy a Baknak az uralkodó bolygója, a Baké a 10. ház. Úgyhogy ha kicsit megcsafarintjuk a dolgokat, Teller, konjunkció, vagy bármilyen más aspekt a Szaturnuszhoz, lehet, hogy neked ez lesz a munkád? Tarotjóslások? Tenyérjóslások? Ezt a felsorolásból kihagytam, de a tenyérjóslás is nyilván oda tartozik, egy fajta jóslás. Lehet, hogy valami ilyesmiből fogsz megélni, hogy ez lesz a munkád. Ezzel fogsz pénzt keresni. Szaturnusz és Uránia. Elképzelhető, hogy komolyan veszed az asztrológiát, hogy az asztrológia a munkád. Tulajdonképpen mindent, amit elmondtam, a Szaturnusz Teller ügyébe, csak nem a tarottal kapcsolatban érnek téged ezek a dolgok, hanem az asztrológiával kapcsolatban. Szóval azt hiszem már az ennyi volt. Lehet, hogy még forgatok majd videót, de most úgy érzem, hogy ez nekem pont elég és jó volt mára, úgyhogy köszönöm, hogy megnéztétek ezt a videót is. Őszintén nem tudom, hogy hány részre fogom vágni, mert annyi sokféle hülyeségről beszéltem róla, hogy lehet, hogy ez nem egy lesz. De mindegy, szóval köszönöm, hogy velem tartottál be a nagyon jó és nagyon remek videóba is. Várlak vissza a csatornán. Legyél visszatérő néző, mert ez nagyon nagy dicsőség. Beszabadultam a YouTube stúdióba, és láttam, hogy vannak ilyenek, úgyhogy most már dobálni fogom ezeket a kifejezéseket, mert most már megtanultam. Úgyhogy legyél visszatérő néző, mert az nagyon nagy királyság, de ha új vagy, az is nagyon jó lesz, nagyon finom lesz. Már megtaláltad a lehető legjobb pozíciót az életbe szerintem, ami a csatornám. Üdvözöllek! Úgyhogy nyomjatok lájkot, mert lesokkolt, hogy tényleg valaki megtette. De esküszöm, örültem is neki. Aztán tök funny volt egyébként. Már 2 embernek mondtam el, hogy milyen kreatív dologba vágtam a fejszémet így a YouTube csatornával, és mivel 2 lájkot láttam, mert én úgy gondoltam, hogy ez a 2 barátnőm volt, mert lehet, hogy a 10 videó közül megnéztek egyet, és nyomtak rá egy lájkot, úgyhogy mind a 2-re ráírtam, hogy nagyjából ilyen szövegezésre, hogy asszony, te voltál-e. 2 nemet kaptam, nem egy időbe. Az első nem után így elkezdtem gondolkozni, hogy most ez egy idegen ember, és hogy ezzel én mit kezdjek így lelki szinten. A másodikat már az első csaj, aki visszaírt, nála láttam nagyobb esélyt arra, hogy tényleg nyomott rá egy lájkot, meg figyelemmel kíséri, mert ő nagyon ilyen kis cuki-muki, meg halacska nap, úgyhogy szereti a spiritus dolgokat, meg nagyon érdeklődik iránta. Tényleg olyan aranyos egyébként, hogy mindig meghallgat. Ugye a barátaimmal kapcsolatban régebről nekem nem volt ilyen érzésem, hogy valakit úgy különösebben érdekelni, hogy mit csinálok. De az a halacska napos csak nagyon cuki, úgyhogy ezt neki küldöm, de aki úgy érzi, hogy hiány van a szeretetnek, az is elfogadhatja. Nincs ezzel semmi baj. Szia! A második csajnál kevesebb sanszot láttam rá, hogy tényleg nyomott rá egy lájkot, és aztán meg is erősítette, hogy nem ő volt, de tulajdonképpen erre majd számítottam. És szerintem neki kezdek még egyszer az elköszönésnek, hát ha most így sikerülni fog másodjára. Szóval
nyomjatok lájkot a videóra, már nagyon örülök majd neki. Meg mi van még? Kövessétek be a csatornát, mert az is nagyon jó lesz, meg írjatok kommentet, mert az is hasonló módon fog belőlem érzéseket kiváltani. És jaj, ezt nem tudom, hogy mondtam-e már, de kíváncsi vagyok a véleményetekre. Láttatok tőlem több videót is, hogy milyen fajta megjelenés illik szerintetek hozzám jobban. Amikor így mulírusba vágom magam, tiszta pacekba, ezzel, minddel, vagy pedig ideülök beszélni, smink nélkül, itthoni pólóba. Kíváncsi vagyok, hogy kinek mi a véleménye és az észrevétele. A vélemény az nagyon fontos, osszátok meg velem, kíváncsi leszek rá, és azt hiszem, hogy mindent elmondtam, amit akartam, talán többet is, de kit érdekel. És van ilyen rendes emberek, meg asszonyok, meg urak voltatok, hogy mindezt végignéztétek, úgy gondoltam, hogy megleplek titeket egy kis dologgal. Ilyen csúnya a kézírásom. Megyek már. Már ott mindjárt ott leszek. Ha! Mi az, hogy nem értek hozzá? Ha! Oda néz. Gyönyörű. Úgyhogy ezt a kis... Öj! Oh! Jaj! Jaj! Szóval ezt a kis meglepetést szántam nektek. Remélem, hogy tetszett, és tartsatok velem. Szóval sziasztok mindenkinek, és hello!